Mert az az Isten szeretete, hogy megtartjuk az ő parancsolatait. Az ő parancsolatai pedig nem nehezek. János első levele, 5. fejezet, 3. versével szeretnék jó reggelt kívánni. Ugyanolyan jó reggelt, amiben most nekem van részem itt, egy Tolna megyei kisvárosban, ahol kora reggel veszem fel ezt a reggeli dicséretet, mert ez a vers jutott eszembe, illetve imádság után ezt a verset hozta előmbe nagyon erősen és érzékletesen a Szentlélek. Megtartani az Isten parancsolatait. Aki megtartja az Isten parancsolatait, az szereti az Istent. És rögtön hozzáteszi, hogy az ő parancsolatai pedig nem nehezek. Igen, az életben van három kategória, amit mindenki számára tanácsos tisztázni. Hogy mi az, ami nehéz, mi az, ami könnyű, és mi az, ami lehetetlen. Nehéz néked az ösztök ellen rúgódoznod, mondta Saulnak a damaszkuszi úton Jézus. Az a nehéz, hogy a világosságot feltartóztassuk. Az a nehéz, hogy a Szentlélek ellen hadakozzunk. Az a nehéz, hogy Isten szeretetére nemet mondjunk. De mivel szabad emberek vagyunk, és bármit megtehetünk, sokszor beletévedünk ebbe a nehézségbe, és gyakoroljuk ezt a nehézséget, és nemet mondunk Isten hívásaira, nemet mondunk a világosságra, amit támaszt bennünk, és óriási kockázatot vállalunk, mert a Szentlélek elleni bűn helyzetéből lehet aztán, hogy a Szentlélek elleni bűn állapota lesz. És hiába jön a világosság, mi elfedjük a világosságot, persze közben panaszkodva amiatt, hogy hát nekünk nincs világosságunk, pedig mindenkinek van, amennyi kell, annyit megad az Isten a tovább lépéshez. Nehéz néked az ösztök ellen rúgódoznod. És ami embereknél lehetetlen, az Istennel együtt lehetséges. Lehetetlen az Isten parancsolatait emberi erővel betölteni. Nem nehéz, hanem lehetetlen. De Krisztus erejével az én igám gyönyörűséges, az én terhem könnyű. És amely igehelyet ma reggel olvasunk, hogy az az Isten szeretete, hogy tartsuk meg az ő parancsolatait. Mert ha engem szerettek, az én parancsolataimat megtartsátok, mondta Jézus is búcsú beszédeiben. És ez rögtön hozzáfűzés, én most ma reggel csak ezzel a hozzáfűzéssel szeretnék nektek jó reggelt kívánni, és egész napotokra erőt kívánni, és fölfelé tekintést, hogyha segítséget kértek az Úrtól, és ő meg fogja nektek adni, miközben gyakoroljátok azt, amit ő kíván, jusson csak ez a fél mondat eszetekbe, az ő parancsolatai pedig nem nehezek. Többször beszéltem itt a reggeli dicséretek alkalmával arról, hogy embereknek nagyon nehéz megfelelnünk. A mai nap is különböző kihívások állnak előttünk, emberi kapcsolatainkban, találkozásokban, megfelelésekben, embereknek nagyon nehéz megfelelni. Isten segítségével azonban még az embereknek is meg tudunk felelni. De fordítva nincs arra szükség, hogy emberek segítségét kérjük az Istennek való megfeleléshez, mert az ő parancsolatai nem nehezek. Hogy embereknek megfelelj, sokszorosan kérd az Isten segítségét, hogy tegyen kedvessé az emberek előtt, hogy Dánielt is kedvessé tette az idegen ország előjárói előtt. Embereknek megfelelni szinte lehetetlen dolog, de Isten segítségével lehetséges, sőt gyönyörűséges és könnyű, mert Isten alakítja ki az utat az embertársainkhoz is, de fordítva erre nincsen szükség.
mert az Isten parancsolatai csodálatosan egyszerűek, felfoghatóak, átláthatóak, és maga az Isten gondoskodik arról, hogy a Szentlélek által erőt adjon nekünk, mert az ő parancsolatai nem nehezek.